Kedves diákok! A mai órán elkezdünk foglalkozni az Inkscape programmal, és néhány héten keresztül erről fogunk tanulni. Az Inkscape mondhatni egy rajzoló program. Hát miben különbözik a GIMP-től? Nagyon sok mindenben, és ebben az első videóban elsősorban ezt szeretném bemutatni, hogy miért más, hogyan más ez, mint a GIMP, miért érdemes ezt is tanulni, és körülbelül mire jó az Inkscape program. Mielőtt azonban erre rátérnék, segítséget szeretnék nyújtani abban, hogy hol találtok az Inkscape programhoz hasznos dolgokat. Hát legelőször is maga az Inkscape programnak a weboldala, az inkscape.org az, ahonnan például le tudjátok tölteni. Sajnos nincs magyarítva ez az oldal, de úgyis jártok olyan sokat az interneten, hogy a download szót biztos ismeritek, hogy letöltés, és ebből a current version-t, tehát a legfelsőt válasszátok ki, ha le akarjátok tölteni a gépetekre. Valószínűleg Windows-t használtok otthon, bár lehet, hogy valakinek Apple gépe van, vagy talán néhányan Linuxot is használtok, de én a Windowsosra klikkentek, mert ez lesz a többségetek esetén a fontos, és válasszátok ki a 64 biteset, csak a nagyon ősi gépeken van 32 bites Windows, és exe-ben vagy installerben is le lehet tölteni, gyakorlatilag mindegy. Klikkentetek, jóvá hagyjátok, engedélyezitek a telepítést, és pár percen belül már futásra is kész a program. Mielőtt tovább mennénk innen, megemlítem, hogy aki tud angolul, nagyon sok mindent találhat ezen az oldalon, részletes leírásokat, videókat és sok minden mást. Ebben nem mennék most bele. Egy dolgot mutatnék meg, talán csak gyors kedvcsinálónak, hogyha valaki nagyon megtanulja az Inkscape-et, miket tud rajzolni, visszamenve az Inkscape nyitó oldalára, ide klikkentve, a Community Gallery-re rá klikkentve, láthatjátok, hogy profi rajzosok mi mindent tudnak kihozni az Inkscape-ből. Mondjuk egy ilyen nagyon részletes kutyus rajzot, akinek ez tetszik, vagy aki szereti ezt a rajzfilmet, akkor egy ilyen Elzát is tudnak vele rajzolni. Vagy inkább valami a fantáziátok termékét rajzolhatjátok meg az Inkscape segítségével. Rendben van, de ha azt mondtam, hogy itt angolul van minden, akkor hogyan tudtok magyarul tanulni? Hát egyrészt odafigyeltek az órákon, és megcsináljátok a gyakorlatokat, de aki ennél többre vágyik, az ha elmegy az Inkscape.hu oldalra, tehát a magyar Inkscape oldalra, ott a letöltéseken belül találhat egy remek kézikönyvet, ezt az Inkscape könyvet, és az ehhez tartozó segédfájlokat. Én is fogom használni, néha hivatkozni fogok erre a könyvre, meg a segédfájlokra is. Azért meg is nyitom ezt a könyvet gyorsan az Adobe Readerrel. Azért nem vesszük végig a könyvet, mert túl hosszú, és nincs ennyi időnk erre, és bizonyos részleteket nagyon terjedelmesen tárgyal, amire szükség van, ha valaki profi grafikus akar lenni, de itt a bevezetőben erre nincsen időnk rá. Hát itt lapozgatom ezt a könyvet, látjátok, több mint 400 oldalas, remélem, hogy néhányatok elkezdi majd ezt használni, mert megjön a kedve hozzá. Azért sok példát veszek majd ebből a könyvből, és akkor ezt hivatkozni is fogom. Érdemes tehát már most letölteni ezt a könyvet is, meg a példákat, és kicsomagolni ezeket a példákat. Ebben az első videóban csak arra szeretnék kitérni, hogy mibe tér el az Inkscape a GIMP-től. Mindegyik rajzolóprogram, de nagyon máshogy rajzolnak. A GIMP egy pixel grafikus rajzolóprogram, az Inkscape pedig egy vektoros. Ezt azzal szeretném bemutatni, hogy ebben a könyvtárba, amit ti is letölthettek, föltettem jó néhány grafikus fájlt,
Van közte olyan, ami ismerős korábbról, például ez a lepke, a gimpes gyakorlatokból, vagy ez a fafej, bár itt csak a fafejet körbevágtam, de a többiek nagyrészt SVG kiterjesztésűek. Az SVG az egy olyan fájl, ami leír egy grafikát, de nem pontról pontra, hanem a görbéknek az egyenleteivel írja le, hol vannak a határvonalak koordinátái, milyen görbék kötik össze. Na most ez szörnyen hangzik, tudom, első pillanatra, de valójában nagyon hasznos, hogy nem pixelenként van ábrázolva. Megmutatom ezt azzal, hogy ide hoztam két ábrát, pontosabban ugyanannak az ábrának a pixeles változatát. Látjátok, Flag of Wales, tehát Wales zászlaja PNG-ben, és Flag of Wales.svg. Első pillanatra úgy tűnik, mintha ezek egyformák lennének. Nézzük csak, ide behúzom az Inkscape, megnyitott Inkscape oldalra a PNG-t, és alája oda húzom az SVG változatot, majd kinagyítom egész ablakosra ezt az Inkscape rajzot. Úgy tűnik, hogy a két rajz teljesen egyforma. Ugye a felső a PNG, az alsó az SVG. Mi történik, hogyha a Ctrl egér görgővel belenagyítok a pixelesbe? Látjátok, hogy hogyan látszódik a rácsozata ennek? Persze, mert valahány sor, valahány oszlop ennek a rácsának a felbontása. De ha az SVG változatban megyek rá, akárhogy is nagyítok bele, nem kezd ez pixelesedni, ez a rajz, hanem nagyon szépen a görbületek is folytonosan mennek át, akárhogyan belenagyíthatok, és belenagyíthatok ebbe az ábrába, nem jelentkezik ez a zavaró rácsozat a nagyításkor. Sőt, ha én kiválasztom az SVG, ezt a vektorgrafikus változatot, tudom egyben mozgatni, de ezt a rajzot szét tudom bontani komponensekre. Itt van ebben az eszköz sorban ez a szétbontás, majd az első igazi videóban ezt részletesen is bemutatom. Most csak a használatát szeretném megmutatni, hogy mire jó ez. Szétbontom, és akkor szétszedtem külön részekre, le tudom szedni a sárkányt az ászlóról, azt tudom mondani, hogy méretezzük át ezt a sárkányt, vagy forgassuk el a sárkányt, vagy színezzük át a sárkányt, hogyha ide klikkentek erre. Sokkal több rajzolási lehetőséget biztosít az Inkscape, mint a GIMP, és ezek pontosak lesznek. Sőt, klikkentve ezeket a csomópontokat, amiket a rajz határpontjait határozzák meg, odébb tudom húzni. És meg tudom csinálni például, hogy ez a sárkány legyen egy picit pufibb, hogyha ide rajzolok neki, hogyha odébb viszem az úgynevezett kontroll pontjait, akkor átrajzoltam egy kicsit dagibbre ezt a sárkányt. Sokkal több mindent tudok csinálni azzal, hogyha nekem a görbéknek a matematikai leírása van, mint hogyha pixeles leírása lenne. Ez a különbség tehát a pixel grafika és a vektor grafika között. A GIMP-el pixel grafikát tudtunk csinálni, az Inkscape-el pedig vektor grafikát fogunk művelni, részekből rakjuk össze az ábráinkat, és azokat módosíthatjuk, sokféle módon szerkeszthetjük. Köszönöm a figyelmet, a következő videóban ténylegesen el is kezdjük az elemi műveleteket.